Háromszék állami népi együttes 1990-ben alakult Sepsiszentgyörgyön. Állami költségvetésből működő hivatásos néptáncegyüttes. Sepsiszentgyörgy a volt Háromszék vármegye, jelenleg Kovászna megye központja, a maga 70 000 lakosával kisvárosnak számít. A város lakosságának háromnegyede magyar nemzetiségű. Sepsiszentgyörgy a Székelyföld jelentős kulturális központja. A Háromszék együttesen kívül magyar és román hivatásos színháza is van, a Tamási Áron és az Andrei Mureșanu Színház, jelentős képzőművészete, irodalmi és zenei élete, sajtója, regionális televíziós stúdiója, és nem utolsó sorban itt van a Székely Nemzeti Múzeum, amit Kós Károly tervezett. A Háromszék együttes célkitűzése az erdélyi népzene és néptánckultúra gyűjtése, megőrzése és továbbadása, művészi értékű színpadi bemutatása. Olyan bemutatók és előadások létrehozása, amelyek méltán képviselik az erdélyi magyar néptáncművészetet. Ugyanakkor szeretne hozzájárulni az Erdélyben élő etnikumok népzenéjének és néptáncművészetének hiteles megismertetéséhez. A Háromszék együttes művészeti arculatát Köncei Árpád határozta meg, aki az alakulástól 5 évadon keresztül volt az intézmény művészeti igazgatója. Az együttes évente új bemutatóval jelentkezik és arra törekszik, hogy mindig új színt hozzon úgy a koreográfiákban, mint az előadások szerkezetében és dramaturgiájában. Az általános folklórműsorok mellett a Háromszék sikeresen próbálkozott táncszínházi produkciók bemutatásával is, mint az Apám tánca, a Mennyasszony szép virág és a Váróterem. Az együttes az eltelt 7 év alatt több mint 400-szor lépett közönség elé Erdély egész területén, minden jelentős városában és a szórványvidékeken egyaránt, így sikerült elnyernie a legtöbbet utazó profi társulat címet. Az erdélyi előadások mellett több alkalommal vendégszerepelt Magyarországon, valamint turnézott Oroszországban, Szlovákiában, Németországban, Ausztriában és Svájcban.